Hát sziasztok! Újra itt vagyunk. Ez az autó most már nagyon-nagyon régóta itt áll. Az akkumulátor lemerülve kicsit benőtte a gaz is. Ugyanúgy van, ahogy idáig volt. Kulcs, ráadom a gyújtást. Szó szerint semmi nincs. Már használtuk föl a rádiót belőle, de hát most megnézzük, hogy tényleg itt áll egy jó ideje, és mit lehet belőle kihozni. Apósomnak egy kis reklámot csinálnék, remélem örülni fog neki. És megnézzük, hogy mit tud egy Einheles bikázó. Na, egy fél pillanat és összedugom. Összedugtam a szerkezetet. Kulcsot természetesen kivettem, mert hát ki tudja, hogy mi van. Mankókerék. Ez tényleg régóta itt áll, itt a pókháló. Látjátok? Nagyon régóta. Hát kinőtt mellette tényleg a gaz. Csórikám ide hátra be van állítva. De hát meglátjuk. Kinyitom az elejét. Jó, megérkeztünk. Megint állítom egy kicsit. Újra itt, a bikázóval. Na szóval, ez az autó most már tényleg itt áll egy jó ideje. Már benőtte a gaz is. És akkor most egy pár szösszenetet megint csinálnék. Ja, nem volt itt kihúzogatva, itt is lehet rajta látni a pókhálót. Ott a pókháló. Nézzük meg a olajszintet. Az ugyan ott van, ahol töltöttük, tényleg régóta nem lett beindítva. Ezt is megnézzük. Tényleg nem volt beindítva. És akkor most jön a híres nevezetes láncnézés. Ezen emberek. Nem lóg a lánc. Pedig ez tényleg itt áll egy jó ideig. Nem volt beindítva. Lehet látni a pókhálót. Tehát nem tudom, hogy mennyire adja át. De tiszta pókháló az egész. Hát meglátjuk. Meglátjuk, mit fog tudni. Az akkumulátor ott van. Fekete. És akkor most beforgatom ezt a videót. A bikázót oda tesszük. Pozitív saru. Negatív saru. Nyomunk egy feltöltött. Jó. Na. És nézzük az indulást. És hihetni kell, mert ő automatikusan lekapcsol. Hoppá! Meg is vagyunk. Van gyújtásunk. Tök jók vagyunk. Indít. Ez tényleg le van merülve. Jó? Még egyszer próbálunk. Ez jó ideje itt áll már. Továbbra is. Az esőerdő. Jó. Nézzük. Újra. Na. És meg is érkeztünk. Azt tudom mondani, ez a szekér 128 euróba került, plusz hazaszállítás, plusz minden. Hát meglátjuk, mi lesz belőle. Füst még nem érkezett meg. Tényleg nem mentünk vele sem erre. A hangja. Hát ennyit tud. Kicsi bikázó. Nullás aksival. Tökéletes. Lalipapi. Ez az Einheles egy szuper szerkezet. Mindenkinek tudom ajánlani. Vegyetek ilyen kis frankó bikázót. És ez megy ehhez a kis autóhoz. Majd meglátjuk, hogy mi lesz vele a valóságban. És akkor szaladunk tovább a videóval. Sziasztok!